Bravo napunk utolsó előadás, a 6. osztályosok, na de kiveszi el saját költésű című előadás, a Commedia dell'arte. Erről szeretnék csak néhány szót mondani. A Commedia dell'arte az ókori komédiából, középkorban és a reneszánszban volt nagyon-nagyon népszerű, de ahogy figyelitek az előadást, akkor láthatjátok majd, hogy gyakorlatilag máig hatóan az egész szórakoztatás, szórakoztató színház, a cirkusz, vagy akár még a film is innen veszi a gyökereit. Mi egy ilyen előadást hoztunk létre úgy, hogy a Commedia dell'arte előadásoknak nincsen közös szövege, így nálunk sincs, hanem az egészet együtt hoztuk létre, arra a 10 karakterre, ami viszont kötött, és amit viszont az osztályra alakítottunk. Azok, akik maszkban léptek fel, azok hagyományosan a Commedia dell'arte-ban is maszkos figurák, a jelmez szintén hát mondjuk így nem teljesen autentikus, de ahhoz fogunk közelíteni, és egy hosszú folyamat során sokat alakítottunk rajta, sokszor rövidült, változott, és így lett a végső formája. Jó szórakozást kívánok mindenkinek! De ráadásul jó szép is. Azt meg honnan tudod? Hát onnan, hogy megírta a levelében, persze. Igen, a levelében. A levelében. Hát nézd körül a városban.
minden lánynak, rendes lánynak van férje. És ez nekik miért jó? Hát, Mert erre már te sem tudjuk mondani. nekik azért jó, mert boldog az apjuk. De mindig csak a saját oldalat nézed. Nem érdekel, hogy boldog az apjuk, nem fogok férjhez menni. Csak azért, hogy neked jó legyen. Az nem baj, hogy csak a saját oldalamat nézem. Az a baj, hogy te nem nézed az én oldalam. Hát persze, hogy nem. Nem akarhatom, hogy egy tuskóval az oldalon kelljen járnom. Hát egy tuskóval. Milyen tuskóval? Szereznék neked a testvért. Nem fogok férjhez menni. Mondj egy okot, amiért nem mész férjhez. Nem megyek férjhez, már mondtam. Menjetek már ki! Mindjárt, uram! Brigáda! Mindjárt! Brigáda! Azonnal! Brigáda! Igen, uram? Mit csináltál a könyvemmel? Semmit. Hiszen a saját két szememmel láttam. Ó, ugye, uram, ha valaki hall olyasmi, amit nem mondtam, azt úgy hívják, hogy halucinálás, és ön olyat látott, ami nem történt meg. Tehát látucináltam? Igen, uram, látott. Tudtad, hogy a bizigótok eljutottak Rómába is? Rómába? Igen, A tehát bizigók? átkeltek a Limeszán. Mit keseltek? Semmit, uram. Jó reggel! Szevasz, fiam! Már megint az könyvet olvasom. Jaj, ebben sok okosság van. Tudom, neked még magas. Azt se tudod, mi az az enciklopédia. Hát az bizonyára valamiféle könyv. Gondoltam, hogy nem tudod. Egy szörnyű betegség. Rengeteg áldozatot volt maga után. Épp úgy, mint a morália, amit a legyek terjesztenek. Káromtéket még nem kapott el. Mi az a sírfolt? Mi ez a sírfó? Milyen sír volt, uram? Ez itt. Biztos a macska volt. Nekünk van igen, macskám? macska volt. Csak volt. Mert a macska ott fekszik a kertbe, kitaposott fel. Nála eltápazott az élő sorában. Én úgy tudtam, hogy csak a növények. Hát, ugye még át tudom, ki van taposva. Egész ösvény van rajta. Biztos, hogy gyökér most. Biztos egy gyökér volt. Én nem lehettem. Hát én idáig aludtam. Azt én is a firmálom. Na, az ő is a firmája. Az öreg nem lehetett, hát ő nem érte volna, mit akar. Ezen kívül nincs más szolgál. Hát biztos a macska volt. Na jó, hát mindegy. Fogj egy ászlót és dobdál pasztaló négy. Tudod, ki volt ez a macskáról? Bizonyára valamilyen nagy ember. Igen, nála biztos nagyobb. Hát nálam is. És tudod, ki volt az apja? Hát a kis pici. Ez is azt mutatja, hogy a fiú mindig nagyobb az apjánál. Hát azt nem írja, hogy melyik volt a nagyobb. Azt akartam neked mondani, hogy meg szeretnék házasodni. Hányadszorra? Nem ez a lényeg, hanem meg szeretnék házasodni, és hogy ezt finanszíroznia kéne valakinek. Nekem miből? Hát, mondjuk neked
kéne finanszíroznod neked. És miből? Láthatnád a könyveidet? Ezeket nem adom el, mert sok értéket képvisel. Hát pont az volt. Nem, mert akkor miből tanulnál én a geometriát? Meg megtanulod? Mindig tudok még tanulni belőlük. Menj el tanulni. Mert már az ókori görögök is megmondták. Béli, bíni, bícsi. Azt tudod mi? Tanulni. Átadtam a macskát. Az átadod együtt. Na jó van, ezekkel nem megyek semmire. Hoppá! Ez a másik körben nem így van. Mindjárt megnézem. Igen, 10 000 éjszakát töltöttük a gyomrában. De én az utolsó fogtam egy üvegszínálkot, és szétkaszaboltam a cápát. De akkor, amikor kijutott mind az 500 hajó, amire a cápa gyomrában ostobolt, hogy jött még egy cápa. 8 is van. Igen, csak mindegyik akkor volt, hogy nem is látszott. De mindegyik elmenekült, ahogy engem nem látott. Na, menjék el egy szállást. Hát, és miből? Miből? Hát a hírnőrából. Hát semmire nem fizet. Miért fizetnék előleget? Hát úgyis elindál. Előleget. Menjél már. Arra. Nem lehet igaz. Itt kéne lenni, hát lefogoznak kereskedőnek. Szétnézek a hatalmas téren, és nincs itt senki. Nem fura, valószínűleg sietett a hajója. Kiadott egy állomást is. Persze, sietett. Pékségbe fáj minket. Igen, te mindig csak a hasadra gondolsz, de nem kékségben van. Az alvásra is, uram. Az alvásra is. De csak erre a kettőre. Szóval, és megmondtam a lányomnak is, hogy hozzá kéne mennie, mert azzal én sok pénzt szerezhetek. Ennek fejébe meg a lányom nem megy hozzá. De az is lehet, hogy késett a hajója, és addig bejutottak a cukrászdába. Nem. Nem is tudom, hogy hívják ezt a kereskedőt. Tartalmártás. Rendes neve van. Nem étel. Mi? Tárfája. Tényleg, tárfája. Én is arra gondoltam, bár egy kicsit udvariatlan. Biztos elrontottál valamit. De pénzt kértek. Pénzt kértek. Ezt nem lehet. Tudja, hogy elrontottál valamit, de nem baj. Majd már megoldottuk onnan a pénzünk. Tudom. Jól értem. Csak
semmi keleti kényelem, és még a szolgám is beleesett a vízbe. Az a tökkel ütött. Most mit évő legyek ebbe a koszos, büdös kikötőbe? Nem válik rám semmi sem. Te ott? Én. Igen, te. Én. Hozd a csomagaim a hajóról. Én. Nem. Hát, itt már beszélhetünk róla. Csak kéne még egy kis támogatás. No meg előleg. Előleg? Nem, azt majd utólag. Megfizetem, mit a szolgálatát? Állok szolgálatára. És hova is vigyem azokat a csomagokat? Hátrahoz a... Papagénomhoz? Nem. Hanem ahhoz a... Pantalónéhoz? Igen, oda. A pantalónéhoz. Mindig nincsen sehol. Gondoltam, jó, korán elkezdeni pénzt keresni. És ezt a tártáját úgy lehet fejlni, mint egy versenytehenet. Csak úgy dől belőle a lét. Annyi pénze van, mint a szemét az utcán. Az tényleg sok. Na jó van, nem adunk el. Egy kicsi pénz cserébe. Jó van, nem majd kaptok. Keressétek meg az öregeket. Te, ezek az öregek úgy elhúztak, mint a versenyek.
Mégis miről? A házasságból. Jó, hát te is. De hát, egyszerűen nem tudod megházasodni. Ezt meg honnan veszed? Én nem fogok férhez menni. Tehát az apja is mondta, hogy itt egy csodálatos alkalom. Nem érdekel, nem fogok férhez menni. De hát, nézd körbe! Annyi jó férfi van a világon. Nem érdekelnek a férfiak. És hát például ott van az mondjuk. Kék szeme. Az a kis többszli, az a vállam sem ér föl. Ahhoz menjek hozzá. Én ugyan nem. Hogy néz ki? Mint egy kutya. De ő tette. De én nem fogok hozzá menni. Jó. Akkor például Antonio, az izmos, hát széles vállam. Hát persze, mert kövér, annyit zabál. Én ahhoz nem fogok hozzá menni. Nem illik hozzá. Egy férfi olyan nem jó. Szerintem meg igenis nagy probléma. Jól van, akkor például figyelnek meg fel Lorenzo. Például Igen, de akkor arra, hogy leír a földi. És ráadásul udvariatlan is. ez a probléma megoldható. Hogyan? Levárjuk az oldalt? Akkor csak egy probléma megoldható. Akkor például Giorgio. Az egy töketlen. Már miért lehet tökéletlen? Az engem nem érdekel, de nem fogok hozzá menni. Akkor például itt van Flávio, ott van a szomszédban. És nincs egy bosa sem. Kisasszony, magán nem lehet segíteni. Nem mondtam, hogy kell rajtam segíteni, majd megoldom. Istenem, ilyen nők a világon csak itt lehet találni. Nem lehet rajtam segíteni. Mi a problematika? Baj van? Oldjuk. Semmi probléma. Na, áruld el, látjuk, hogy valami baj van. Mi a baj? Mi? Más, mint az úrnő. Az a tyú, Liba. Liba, nem akar férhez menni, azt mindenki tudja, de azért uram mindenálló férhez akarja adni. Most ezzel mit tudunk kezdeni? Hát, mit a szomszédba ez a Flávio, az is most akar hálókodni.
Na. Akkor. Azután átgondolok, szabadíts a pártfogságából. De hiszen nincs is bőle. Ez csak egy hasonlat. Szeretettel a te Beatrice-t. Különös lett ez a levél. Miért? Olvastad? Drága Fábio, bent. Akkor 2. Mindent leírtál? Nem az volt a feladat? Még hogy az én szavaimat kihúzni? Ez hol merészentek? Ez felháborító. Laci, menj a konyhába. Megegyeztünk. Na, visszanézett a levet. Jó. Add ide. Igen. Azt ott, add ide. Ami a kezedben van. Nekem nincsen semmi a kezemben. Hát jól van. Nem mondjátok, hogy akkor kénytelen leszek. Hosszas ideig kopláltatni titeket. Mi? Az nem teheti, uram, az ne! Könyörgök, ne! Itt van, csak ne! Könyörgök, ne! Hogyha már így megszerezte a levelet, az nem a magáig. Szóval kérem, hogy ne olvass el. Bizonyára nem magának szívesték, igen.
Mi van? Ti még mindig itt vagytok? Hova máshova mennék? Tőlem? Menjetek innen. Hova? Tőlem a konyhából is. Neveztél? Rigel, Igen? te hozzá tollat papírt. Hello! Na, mit hozol enni? Ez már igazi klaviatól. Válaszolj. Most esetleg tudod, vagy előtte még átnézzük gyorsan. Lehet, hogy valamit mondál. Nem kell nézni. Megjelom. Írni. Szépen. Tessék. Igen volt. Kedves Beatrice, ha meglátom sudát termeted és karcsú alakot, beállítod a napon. Szépségeddel semmi sem ér fel, a két gyönyörű szemeddel nem lehet betelni, de szörnyű, hogy apád fogságában kell ragaszkodnod, ahogy ezt a leveletben is írtad. Ez Kuszki. Mi? Apád fogságában? Nem értem tőle, na mindegy. Ígérem, kiszabadítalak börtönödből. Kedves Beatrice, te Fláviód. Remek. Hát. Árnyíró! Igen? Tudod. De jó. Hát igen. Itt a toll. Régen. Hát éreztem. Kolombine! Húzd ki gyorsan, aztán hadd neki, mint hogyha nem akarod. Kolombine! Na, én is szépen. Kolombine! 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 Már még 5-ször szóltam. De lefogadsz a takarítást. Persze, a takarítás. Akkor az mi az a fasz? Az mi nálad? Ez. Igen. Az igen. Hát, és azt szólni, hát ez férfia. Házasság. Ezt felem honnan tudod? Hát, érzem. Beleolvastam. De hogy is. Persze. Na, ide. De hát ez biztos nem lesz róla, ki válaszolni is erre a levélre. Jó van, de én átnézem. Pedig mennyien takarítsák. Ahogy megnézem, és azt szólja, azt pénzésén. Úgy gondolom, hogy a érdekel leget hatalma. Többet persze? Jó, akkor takaríts fel a másik szobában, és hozzá fogunk megtudni. Na megint a vizigótok. És megint Rómában? Ja, ez ugyanaz a könyv. Ja. Éppen téged kerestem. Beszéltem van veled. Azt akartam neked mondani, hogy az a támogatás, meg finanszírozás a házassághoz már majdnem megvan, még már csak egy kis görög maradt. Még neked kéne eltüntetned. És tudod, akkor lesz pénz. Na, de neked lesz pénz. De hát, hogy nekem akkor egyben neked is. Mit kell tennem? Hát, hogy fölállsz, még nem.
Igen. Az a lényeg, hogy Pantalónénak van egy lánya. Egy lánya, én meg fiú vagyok. Tudod, te is voltál szerelmes. Szerelem nehéz vele. Amantes, amantes. El is múlt. De hát akkor is. Tudod, egy lánynak van hozománya. Hogyha gazdagabb a lány, akkor ez a hozomány nagyobb. És Pantalone a város leggazdagabb kereskedője. Érted? Igen. És meg kell. Lesz pénz. Sok pénz. Pénz egyenlő könyv. Könyv egyenlő pénz. Annyit kell csinálnod, hogy átmész és megtéred nekem Pantalone lányának a kezét. Érted? Igen. Egy pár pofonnal megúszza. Könyvet itt hagyjuk. Ebbe egyeztem én vele. Igen. Lesz könyvtár. Sok pénz, sok könyv. Libéria. Könyv egyenlő. Ezek az öregek. De láttam a félváros és zsagros. Arlequino, Igen, uram. cserélt ki a széken. Nem a tiéd. Akkor ki? Hát azt még nem tudom. És addig mit csináljuk? Hát keljen föl róla. Egy szolga áll a kapu előtt. Vici gyönyós. Na, mindegy, hívd be. De tudod? Én a híres dúsgazdag tartalmas, és elveszi saját lányát, sok pénzem, meg még rengeteg feleséget, annál még több pénze, és elveszi az ön lányát. Ki az a tartalmátás? 2. Miért veszi el a pénzt? 3. Most legyen pénz. Elveszi a pénzt, és akkor lesz pénz. Nem? És miért van sok felesége? Lesz sok felesége. Ki a te gazdád? Hát a kapi a tártája. Tártája! Mikor érkezik? Egy pillanat. Egy pillanat! Sok szeretettel várjuk! Arlequino! Hozz asztalt! Rendben. És pontosan minek is kell asztal? Hát, tártájának. Aztán pedig azt a széket vitált a túloldalra. Maga tudja? Kicsit közelebb. Kedves tártája! Foglaljon most helyet! Nem az enyém. Nem. Szolga cserél. Már ezt is? Hát, azt hiszem, rá is térhetünk az üzlet. Nem, az se a tiéd. Miért, kedves tártáljám? Hát nem is tudom. Nagyon sok lehetőségem lett volna, mert az utcán csak úgy tapadnak rám a nők. Nem látok ma már egyet sem. Láttam ezt a
szeretném, hogyha megsértene vele. Colombine! Igen, gondoltam. Mondd meg a lányomnak, hogy cicomázza föl magát, mivel hogy megérkezett kedves tártája úr. Egy újabb szolgálára. Majd. És ennek te miért örülsz? Semmi. Jó. Hozz egy széket a lányomnak, és utána hívd be ezt a szolgálat. Azon se fogom. Nem akar lenni. Úgyhogy nem akar lejönni. Na megint azt csinálod, hogy megkérdezed, hogy mit szeretne. Nem ezt értem. Jöjjön le! Megszól. Bejelentem a nagy és dús gazdag tártája érkezést. Tártája! Nem hiszem, ő már... Természetesen én vagyok tártája. Hát az nem hiszem. Miért? Hát, mert maga egy imposztor. Imposztor? Ha! Micsoda felhatás. Kikéri magának. Uram, betörte a kaput. Akkor csinált a súlyat. Én nem mentem lemogalni, ahogy mondtam. Kikötőbe. És nem engedtem be a házamban. Igen. Hát, képzeljen, a félvárost bejártam maga után, és ha nem engedtem volna be, akkor nem ülne is. Van egy kis probléma. Igen, mi a probléma? Hogy is mondja, a kisasszony beteg. Beteg! Akkor mondjuk segíts neki, lejönni a lépcsőn. Allegro, te is. Én a kaput csinálom. Most inkább segíts neki. Lávi! Igen. Ezt a kettőt tökkel ütöd, meg el akarja venni Beatrice. Igen. És ezt nem kell hagynunk, mivel Fláviónak kell elmennie. Na menjünk. Jó. Na vajon most melyik az igazi? Ugye nem tartálják. Na, ennek az úrnak van pénzem. Lássuk meg, amit tud. Látja ezt a kardot? Már ez színezüst. Ó, látom. De hol van a többi? A pénz? Hát az nem vagy ilyen csóró, hogy magammal hordok. Csó, persze. Ki kérem magamnak? Kérjek. Nekem sokkal pénzem van. Én sem bírnám magammal, hogy ez a bankba. Ben van a bankban. Akkor, kedves tártája úr, fáradjon ki innen, és hozzon a bankból egy kis előleget. A kardot. A kardot is adjuk le. Ez a kard, mert már annyi ellenfelenek kaszaboltam szépen. Maga katona is. Persze. Nem tudom. Hát, nem. Megyek már is a bankba, csak az a baj, hogy lehet, hogy ez a bank nem vált kezébe, de megyek. Akkor rögtön rá is térhetünk az üzre. Itt vagyok, szomszéd! Doktor. Pontos a csuda. Én is ezt kérnem. Mégsem. Mit keresel itt?
Szóval a maga csóró, fia, Nem a pénz számít, hanem az minden. fiamnak nem lesz itt mese. A pénz beszél, a kutya meg ugat, A macska meg nyákok, ha még nem dögöttek. ez van. Hát, szóval a maga putridakó, Hanem inkább ez a disznóhoz. nem fog az egyén mellette sülni. Ezért még lapol. Hát, kedves tártája úr, mit szól a lányomhoz? Lányom, a leendő férje. Ehhez a tuskóhoz menjek én hozzá? Tuskó. Ehhez a disznóhoz? Disznó. Ehhez akar, hogy hozzá menjek? Viszont kedves nem hallgatom tovább. Én ehhez nem tudok hozzá menni. Mi van itt? Hát, mi volt? Na, Tártája. Igen, tártája. Jó, disznó volt. Ezzel megsértődött. De hát akkor elment és minden jó. Igen, jó a pénz. Igen. Hát igen, a pénz, az bankos. Mit akarsz te? Csak annyit szeretnék mondani, Teljetek fel. hogy nagyon rossz lehet magának, hogy most elment. Igen, nagyon rossz. Nagyon. Elment a kérője. Az én kérőm! Nem, a lányok kérője ment el. Elszalasztotta. Én? Nem, a lánya szalasztotta el. De igazából ez a tátája egy furmányos ember. Furmányos. Igen. Mivel hogy szereti álcázni magát. Álcázni? Itt van közöttünk. Arлекino! Ó. Nem, Arlecchino, hanem ez, aki itt volt, szolgája, az a disznó szolgája, az nem a tátája, az csak egy... Mi ismerjük régóta tátáját, és jó barátok lettek azóta. És a tátáját most álruhában itt van. Közöttünk? Igen. Hát ezt már mondtad. Igen, és valahogy így van. Tátája! Ne, Pantálon uram, nem szereti, ha hangosan kimondják a nevét. És felfedik a kinézét. Értem. Szóval nem mondja ki a nevét. Hé, te ott! Én. Igen, te! Én. Igen, te! Arra gondoltam, hogyha már az a tártája nem akar hozzámenni az a lányokhoz, akkor magához adom a lányom. Mit szólsz hozzá? Hát, hogy a téged hozzáadok ehhez a
rendes, intelligens, erős ifjúhoz. Muszáj. Igen, muszáj. Muszáj. De csak azért, mert nagyon akarok. Hát én nagyon akarom. Hát akkor áldásomat adom egy kicsit. Arra gondoltam, hogy a hitves párnak egy rokonát rendezek. Aha, ó! Nem nektek. Ezek itt maradtak. Gyertek már! Már is. Uram. Elidő. Kamire? Azt nem. A leesik. Jó, hát az úgy jó volt. Igen, nem össze, hát nem hiszem el. Azonnal tedd Kolombine. Állj meg! Most jó. Az asztalra. És az étel, a kosár, a gyümölcsök, ne rád, mellé. Úgy, most minden jó. Na, mégiscsak meggondolta magát, és összeadta ezeket a derék fiatalokat. De helyesen is cselekedett szomszéd, pedig legalább lesz esélye az unokájának intelligenciára vacsorjára. Most mit van, uram? Hát én azt nem értem.